God. Oh. Ja, hogy már megy a stream? Oh. Ez most mi? Bárány? Bárány sejhaj? Hú, hajnéz, valami röpköd, ami nem légy. Á! Legyen! Ez meg ez datolja, nem? Fú, ez mekkora egy szar. Hát szerintem ez akkora rossz dolog. Legalábbis én nem tudom, én annyira nem komálom. Az mi? Sáfrány. Milyen drága cucc. Gramra drágább, mint az arany. Tényleg? De az aranyat nem lehet megenni. Jó, hogy ez ilyen lesz, ilyen piláf gyakorlatilag, csak ilyen tökbe. Ezt meg kéne csinálni. Ezt ki kéne próbálni. Csináljak tökbe töltött báránysegget? Ó, ez mi? Ez vaj, mi? Ki kell... Mert nekem nincs kemencém, de gondolom sütőbe is meg lehet csinálni. Ez egy borzasztó kajának tűnik. Hát ez piláf, nem? Gyakorlatilag ez egy piláf, amit most nem a bárányba töltöttek bele, meg a... hanem izébe töltöttek tökbe. Szerintem nem rossz ez. Repülő! Ez báránynak melyik részéből volt? Nem is figyeltem. Ez milyen kemence már, hogy gázos, ez meg. Csókolom, bejönnék, a gázos vagyok én. Egy percre a konvektort ellenőrzöm én. Egyik tök a szétnyílt. Vagy lehet, hogy szétvágta. Ezt meg fogom csinálni, ez kurva jól néz ki. Csak én izén kéne én magyarosan, hogy akkor elengedni ezt a izét, hogy ilyen szír izé van, mi van benne, ez a mazsola, meg datolja, meg ilyen hülyeségek, hanem megcsinálni egy magyar verzióba, hogy egy ilyen jó kis ilyen ragút, ilyen sertés ragút, vagy marha ragút, vagy valami. Hoppá, van izé. Ázsiai kempingezős lány. 오피야 캠핑 가자. Kemping. Ők is úgy mondják, hogy kemping. 가자. Kaca. Az alkoholista ázsiai hölgy. Mindig hogy be van állva a kutya ida? De most itt mi ez? Ez 10 perces videó. Nem szokott ilyen rövid videóket csinálni, most ez mi? Mondja, miért ilyen rövid? De ez a videó, ez amúgy tök csalódás egy picit, nem? Én azt hittem, hogy itt megint látjuk, hogy itt nagyokat fog enni, meg minden, és akkor közben csak itt lötyög a kutyával. Meg. Ó, na ő nem fog nekünk csalódást okozni. Ő nem valami séf amúgy, ez a csávó is? Nem ő neki volt egyszer videója azzal a szakállassal, hogy sztéket sütöttek, vagy más? Á, itt van, ő az, ugye, hogy ő az? Ez a bácsi most mindenkivel, de akkor hozzám is jön, mert amúgy lehet, hogy ő írt nekem, hogy jönne hozzám főzni. Azt mondja, hogy oh, I wanna cook with your cock. Ananászt raktak a húsba, meg sajtot, meg ananászt, meg sajtot. Lesz egy hét, amire megsül. Na, itt valami készül. Wow. Közben itt a bácsi meg valamit csinál. Mit csinál? Ez a hígfosás recept. Kicsit már túltolta azt a salátát, nem? Amúgy ez 200 IQ. Most... Nem már. És az is megy a salátában mézes. Bazd. Szerencsétlen nézd, az szét van a szurkába. Hát nem rosszból, de most ennek amúgy semmi értelme nem volt így megsütni, nem? Igazából úgysem maradt egybe, ahogy leszették, már vágták szét, és így igazából... Mert ha még megmaradt volna a forma, és akkor le tudják húzni egybe, és akkor tudják ilyen szeletekre vágni, mint a porkettát, akkor azt mondom, hogy jó van, de hogy most ez így semmi. Mit mond a gyereknek, fordíts már le nekünk? És ebből mi lesz? Ukrán lányok már fölhúztak volna egy külön udvart, bazd meg. Milyen cuki rózsaszín tája van. Ez gesztenye, nem? Vagy mi ez? Az. Ott a Miki. Az a kedvenc kecskéje. Na, milyen az egybepújfa? Ezt amúgy lehet, hogy... Ezt lehet, meg kéne próbálni smokerbe amúgy. Na jó, mondjuk ezt megkóstolnám azért. De miért tesz ilyet? De most fogta és barbecue-val bekente a vízét. Onnan állsz. Most csinál magának egy barbecue szószt? Akkor az tényleg ketchup volt meg. Ilyenkor mennyire veheti át a hús amúgy az ananászt? Megéri ez a sok fasság most? Milyen vagányul szeretel?
Azért el lehetne csipegetni, na. Menjünk egy csét. Úgyse streameltem még csét az új gépemen, hogy milyen képe van, mert amúgy sokkal szebb. Szóló, Premier? Elmenjen. Majd meglátjátok, milyen penge vagyok. Na, hogy Manubis tiltsat, hülye gyerek. Én nem akarok VRT játszani, bad. TAS 2, na figyeljetek, megmutatom én a világnak. Hi Tib, what's up bro? I go long. Ó, bad meg. Bazd már! Megmutatom én a világnak. Ribico Pandereles, Anyád. in the name of Jesus. Bazd! Ja, hogy ki is lépett tőlünk egy gyerek. Az jó. Bazd meg. Újra kaptam, get. Nem baj. Figyelj, nem akarom, hogy befolyásoljanak a társaim. Úgyhogy ma szólózni fogok csak. Going back banana. Nice, what the fuck? Nagyon jó vagyok már megint. Hold Plant the spike. Take that. Oh wait, no. you- One behind. Watch CT. Church, bro. Nice. Wow! Oh, one more long. Nice! Fura koncentráló, de már mindjárt elfogynak, bazd meg. Oh! Itt vannak. Igen. Done. Nice! What? Hát tudom, de szándékos volt. 6000 pontom van. Micsodás?